Gyerünk, Vizsi! Nem már! Visszavág. Már. Így. Ezt mondja, eltessék el. Ott van a kis. Ne! Rúgd előre! Jaj, de szépen elzúgtam. Ne! Hát... Azért elhajítom. Oler bejebb! Megint kezdik a pontatlanságokat. Igen. Ügyessétek, Szilágyi! Próbáljoktok! Hát... Pontatlan. Ők legalább egy bőgaszélyes sorozatban. Benne elugod, hogy menjen a kicsi. Nagyon szép! Hétvége. El is vesztették. A labdakezelés sem megy. Tolja, Gyuri! Úgy van. Gyuri! Nem mindenki beálltak a fila. Hajrá! Hosszú megy még egy! Béki! Indulj meg! Bravo, Püski! Megint beszorultak. Na. Na, na. Nem tudtam. Hát bazd meg. Nem tudtam, hogy jó kódolja. Tanástalan volt. Kézzel lökés! Eljött, gyere! Figyelj, mi vagyunk! Jó van, nyugi!
politikus az így. Hát jó, de érted, ilyen most így... Szerintem ilyen valahova tartozási készségei vannak is. Én elkezdtem ezt a politikát is. Már annyit mondasz, hogy a másik jobb, akármilyen. Kurva ideges rá. Igen, Oli! Igen! Hajrá, Edvinék! Olyan kurva mérges lesz rád, bazd meg, de így nem tudod eljönni. Gyere, Szilágyi! Egyik Nem ért oda a srác, ennyi volt. Szilágyi! Figyelj. Tudtok szavazni, miért menték ki? Vagy már meg 11 volt. Létszám. Nem tudom. Legyen meg! Jó, Oli! Ne kapkodj! André! Teged, társág! Dávid! Dávid! Á, André! Jó lett volna, hogy mondjuk. És Dávid! Dávid! Gyuri! Gyuri! Itt belefordult Gyurka az ismeretlenbe! Legyen meg, ne pattogjon már el! Bal, Gyuri, bal! Olyan labdaátvétel nem megy, hogy ne menjen el tőled, nem. csak ilyen 1-2 méterre. Mindig úgy veszünk át, hogy 6-8 méter tempó. Mindig már hoppok. Megvan! Megvan! Mehet be középre! Jó, milyen? Nem mész, hogy... Szép volt ott. Így van. Nagyon. Bravo, Opka! Van 3 méteres védő. Emberrel! Hajrá, Esztergom! Le fog menni! Hajrá, Egyvidék! Dávidnak. Dávid, vissza, igen! Az nagy. Jó! Miért nem ment ki? Szép volt azért! Tapsot megérdemelt. Állít! De Huber! Gyurka vissza, hatos! Hányas vagy, Hubi? Hatos? Igen. Szép volt, Hubika! Kis rác, mi? Kell a biztosítás. Ilyen faszogó fejem. Én nagyon bírom. Van még jó. Attila az hosszú rocker vágott. Gyerünk! Hey! Oda. Jó volt az jó. Sárgát neki! Bravo, Spori. Sárgát nem kap? Spori ide is. Oda. Megfogtam.
Megcsúszott a Lulu. Ilyen maga, hogy Van vagy 190. Jó, Gyurika. indíts! Tovább Közép! Á, Dári. Dári. Ez már nem az a korosztály, hogy bármilyen pikülben vesz. Nem, bizony. Már hasonlókat ők is tudnak. Így van. Hajrá, Esztergom! Hopp, egy kocsi! Na, mindjárt labdák is. Most már nem baj. Ennyi. Kimászott oldalt. Mint a Lukának. Oda van. Főtünk, aktív, adnak vagyunk. Ügyöttőben meg támaszt. Arra közelebben nem lesz. Mennyi volt? Igen, volt. Te vagy még mi? Hajtók! Egy kicsit kiállod. Hajtsatok meg ki nagyon-nagyon magunkra. Hajrá, Hegyvidék! Gyerünk, Kizsi! Hajrá, Hegyvidék! Segít! Hajrá, Esztergom! Az nagy. Megint nyújsz! Bárség, előtted, a kozzák előtted, bro! Hegyvidék! Közép! Jó. Elesett közé, közelbe. Még rendes látom, hogy görgülöd a pályát. Nem van vágva a fű. Hogy? De! Kész! Kész. Kész volt! Ezt nem fújják. Újra kezelik. Gábor! Gyuri! Szép! Gyurika, Dávid! Az nagy. Ah. Hopp. Jó! Jó. Most nagyon beszorultak. Nem baj. Csak nehogy kijött egy labda veszni. Ez. Gyerünk, fiúk, hajrá, Esztergom! Majdnem lefelé van pár. Ez legalább. Túl szerencsés, belegondolsz. Új, basszus! Geci. Szép volt! Mindjárt kapcsolok. Ez gól lesz. Van egy érzésem. Basszam. Mehet a közép! Az leszedi a Lulu elől. Hajrá, Esztergom! Ez az! És nem. Ingyen labda. Ott a Dávid. Előre! Bravo. Ajaj. Vidd bele! Vigyel. A Borni! Na nézd. A Barni dolog. Jó. Bravo. Ott a Dávid. Jó! Közép! Bom! Bazd meg, Dávid. Nem baj! Nem baj, lecsúszott. Pedig aztán ez... Szépen összehozták. Görgesset, Hajzer, egy percet, gyere!
Ez az Lulu. Hajrá, Esztergom! Hát ez semmi nem volt. Esztergom! Hajrá, Esztergom! Hajrá, Esztergom! Gyerünk, Esztergom! Csak az Esztergom! Hajrá, Esztergom! Hajrá, fiúk! Megjön a forgófejtőgép a végére. Tényleg. Ott a... vagy, az nagyon te vagy, igen! Menjél, Bardi! Hajrá, Esztergom! Ne! Próbálja menteni! Leesett a simpad. A simpi leesett. Túljátszották. Eltöri a sípcsontvédő. Hajrá, Esztergom! Vedd el! Úgy kell! Üsd meg, Gyurika! Gyerünk! Gyerünk, Dávid! Csak ne csörd rá! Az már fáj. Ahogy így. Bánsági! Úgy van! Jó volt az. Mindjárt labda! Hozzák! Ott van a sipi. Jó neked! Hoppá! Innen mehet rá! Igen! 3 van. Brazil! Igen! Gyerünk! Jó! Jó! Gyerünk, Esztergom! Hajrá, Esztergom! Hajrá, Esztergom! Ja. Dinoszauros! Az a sípsort végén. Az. Hajrá, Hegyvidék! Hajrá, Esztergom! Hajrá, Esztergom! Alep! Adjál valamit, tudom. Neki esett ki a sípsort végére, fiam. Ja. Na, az meg. Neked elbaszott, hogyha Jobb az. Szív. Indulj meg! Hajrá, Esztergom! Hajrá, Esztergom! Fiatalokat nem lehet túl kiabálni. Á, belezd el. Olyan mutálósan ők van, hogy... Gyerünk, Roli, gyerünk. Eljátsszák! Sárga. Lőjött rá! Tettessétek még! Kösd be a cipőfűzőt! Indulj! Adta! Megvan az! Jó csáv! Indulj! Te vagy Lopka, végig! Megeszed, meg... Ojj, hopp! Jó! Bravo! Gól lesz!
beszéltem, és ott mondom, figyelj. Tudom, hogy hajrá, meg ezt Hajrá! Esztergom! Hajrá! Esztergom! Hajrá! Esztergom! Hajrá! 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 Beállmazták, amit fúr. Szurkolóknak nagyobb elismerés kell. Szurkolók nálunk nem voltak. Ez nekem még új. De nem tudom, hogy nem voltál foci meccsen. Hát még ilyenen nem. Szurkolók nem voltak, csak én anyukám. Új, jajjajjaj, jó kidobta. Én meg akkor most csak igazságokat mondom. És ez pont itt elgondolja. És nézd meg, 1-0-ra vezetünk. Ezt nem hiszem el benne. Hajrá, farkasok! Ilyenek. Ezért, foci óta. Azok. Szuverén. Ezért találkoztunk topatos. Hogy az nem egy behúzhatatlan. Védelmi az Megolni, MCC. Oké, meg is van. Aj! Kérdezte, mi a véleményünk Magyar Péterről. Szerencsé. Nem hiszem el, hogy nem rúgnak ezt gólt. Szögletből nem tud mit csinálni. Olyan Akkor beállt. A srác az nagyon magas. Kígyseted minket. Hát az a 3. Ó, kész, vége. Tehát le is húzzák őket, nem is tudnak mit kezdeni. Védekezés Jó, a Magyar Péter. megvan nekik. Nagyon véletlen lesz, hogyha... És Közép! Bum! És ezt nem hiszem el! Csirda! Hopp! Hallod, ezt komolyan mondjátok, hogy... Húzz vissza! Semmi, igen. Akkora les volt, hogy még a holdról is lehetett látni. Ez komolyan mondom neked, hogy Ahogy viszont nem rossz meccs. nem rossz meccs, de hát azért jó lenne mi vezetnénk, nem ő. Igen, az jobb lenne. Mert be vannak szorulva nagyon. És jó. Lulu milyen lustot rugott. Hú, az pedig flank kellene volna. Ja. Hozzad, válság! Válság! Nagy mélység. Hajrá, Krisi! Meg kell letetni. Hajrá, Edd Esztergom! meg! Ezt nézd meg. Semmi. De viszont ahhoz képest sportszerűen játszunk tényleg. Persze. Nincs azért elfoglalva. Kapták, nem láttak még életben. Áron, gyere már! Gyere már följebb! Jurka! Aj, semmi. Érkezzünk már! Hajtom! Gyere! Gyere Zsombe! Gyere Hopka! Gyere ki! Engedjünk már! Vég! Hát az... Szedjétek már össze magatokat! Vég. Igen, amúgy igaza van. Valakinek kell akinek nagyon jó. Hajrá, Esztergom! Hajrá, Esztergom! Kisütött a napocska. Azon D-vitamin. Igen. Lejjebb Dárius!
Jaj, jaj. Jaj, de eszik. Jaj, de megette. Bám. Csűrd rá! Bravo. El fogja rontani. Húzz vissza! Ja. Jaj, de jó volt. Ez szép Igen. Középre! Ott a Opszi. Aj. Jó volt! Bemegy a fejébe a labda. Te vagy, Jobbka. Menj, Márti! Én ezért már kiállni. Semmi. Ez vicc, ez már a vicc kategóriája. Ezt komolyan mondom, bazd meg. Egyszer jönnek hátra és gólt tudnak. Szóval Értem, hogy mi történt. Jaj. ez Nyom meg! Valaki ellen már ilyen perciát. Most már azért van rajtuk nyomás, még. Ezért szóval most már biztos. Ha most nem csúsznak szét, sose. Figyelj. Azokra majd jár. Hoppka, indulj már be. 15 perc. 10. Igen. Igen. 15. Hoppá. Megőröztünk. Hoppá. Jaj, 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 jaj. Jaj, de eszik. Jaj, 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 jaj. Épp vagy hozzáér. Ez nem hiszem el, komolyan mondom, nem hiszem el. Hajrá! Hajrá, Esztergom! Hajrá! Hajrá, Esztergom! Semmi. Semmi. Egyszerűen leszedik a labdát. Már segíted már meg, igen. Csejőr be! Ott a Opszi. Jaj. Jaj. Á, és róla ment ki, bazd meg! Átvetted, ott a helyzet, ne tudod adni! Helyette húzogatjuk megint! Oda mellett fölfele! Nem szabad. Fodrászhat ennek a gyereknek kirúgatom, mi van? Ennyi, semmi, bravo. Hoppka, te vagy, igen. Vissza. Gyorsan. Leég a fejem. Menj már alá! Gyuri! Igen. Új, új, új. Hajtsod, gyerünk már! Semmi, tedd már meg. Jó, az semmi, rég kint. Jaj. Papírformát hoztuk. Eddig. Kigadtunk egy csomót, most is. Jó van, most már kevesebben. Megverlek a Még így is, de ide. Nem annyira. Kettő nem megint. Azt a betyárját. Szép lövés! Elmondom neki.
neked, hogy nem sokan múlott. Nagyon nem. Kis szemtengely felbújt, nem baj. Ez lecsúszott félig meddig, de jó volt. Hoppka, hoppka! Hajrá, Esztergom! Szia, Gyuró, te... Ó, Ezt nem fújja! Kézzel lő. Hoppá! Jaj, de megeszik, jaj! Hajrá, Esztergom! Legalább egy gólt rúgjatok, gyerekek. Mi van? Semmi nem volt! Hát mi volt, Spori? Ezután megyünk el. Ennek az utána alakítnak ennek nincs. Fölösleges. Hát annak már nincs értelme. Hát figyelj, most már kész. Jó lesz, végezzük. Ne legyél is. Időhúzás, Pori. Hajtanak, de nem látom a taktikát. Előtted így. Azaz. Hopp. Igen. Igen. Bánsági! De ki? Ez most kinek? A kaptály Amerika. Ezt ne látjuk. Há, ez semmi. Hát 2-0-nál? Vége. Semmi, igen? É, Azóta nem lett visszavége. Oh! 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 hajrá, Esztergom! Baszki, milyen szép volt! Mit ti vagytok? Ezt nem hiszem el, gyerekek. Ezt komolyan mondod, hogy nem tudják berúgni azt a... Igen! Az meg, hoppá, elcsúsztál rendesen. Jaj! Bánság. Hajrá, Esztergom, csürd rá! És nézd meg, öregem. Semmi. Hopp. Beszélj meg. Nézd meg, egyszer jönnek hátra és gól lesz belőle. Nézd. Nem a meg a B. Nagy, jó. Hegedűs! Kapuig! Ilyet is nem állatok. Jó. Nekünk nagy. De nektek hajnal? Nekünk is. Én azt hittem a kisúkon. Hát a hajnalnál jól is kell futni. Felvált. Elvileg a hajnal. Itt mondta nekem a sár. Volt olyan, hogy ide ügyet fáj. Hát nem mutattam meg eddig még. Nem éri meg, ember inkább tartott volt belőle egy szentélyes. De miért ne nézzünk? Ki volt ez itt? Ez a munka, néznie kell, hogy nem fognak. Gyerünk srácok, még nyomjuk meg! Így van. Kicsi! Van, nem baj, Kövinek! Jó, Kövinek! Jó!
Hát ez szerencsénk volt. Ezt megint csak hogy nem jól érkeztek. nem jó érkezett a srác, különben vége. Szerintem őket arra is ilyen lecsen Nagyi, hagyd le! Igen. Hajrá, Esztergó! Jó. Gyerek a 4-es is rúgdalja. Persze, hogy csak rúgdalja. Mert a testsúly az mennyire? 150? Pedig jó lett volna. Igen, ez igen kell egy tam. Lehozták a fájtszobáját. Na, pedig a parák az lehozná az egészet. Gyere már följebb, mert odahúzod a játékosokat. Hol? Te vagy, te vagy! Jaj! Jaj! Középen! Hogy? Jó! Keresztbe futok a pályán. Távol. Nem zaválás ezért kaput állítgatna. Nem tudom, leveri a sarat. Hát ez figyelj, de oda sem. Nem. Uha. Szép volt. Éppen megrúgta a srác. Engedős, gyerünk! Kérek meg már. Engedős! Passzol már meg! Vedd össze! Vedd le! Bravo! Kezd újra! Igen. Beleért. Igen. Na ez... Hagyd dob, nyomja! Nézd, figyelj. Ó. Megvan, Hajszer, mész! Bravo, Tibi! Tibi segít! Bravo, Tibi, nagyon szép! Gyere már! Fölfelé! Nem kell föl! Nagy védő nem megy. Rajner! Gyerünk! Indulj meg! Aludjunk be, srácok! Hajszer! Visszaér, tartsd be! Egy vidék! Csúszd be! Ami? Hajner, nyugi lassan! Soha nem sietünk! Öt perc, urak!
Csűrd rá! Küld rá, küld rá! Küld rá, te is küld rá! Bom! Bomba! Oh! Szemmel. Jaj, hát ez kinek? Hova? Gyere! Visszáltam én talán. Folyra bánsági. Ott a Hopsi. Hopsinak. Gyuri. Gyuri. Néha megüzdöm a labdát. Hopp! Megkorábban. Az igen. Na, Egyenes pályán. na! Ott Hops! Igen! Etesd meg! Bravo! Nincs szerencséjük, vagy nem is Ó, tudom. jó! Oh! Bazd meg! Meglökték. Ügyes pedig gyerek, ügyes, nagyon gyors is. Lába hamar első. Ezen el vagy kutya? Ez volt a nagy kutya. Sorry, ezt ennyire nem látom. Szevasztok urak, szevasztok! Igen! Hoppkának, add már! Jó! Egy kapura lövés meg volt. Na nézzük. Nem kellett volna, mikor. Vagy pedig nem így, hogy most csak ejtem, hanem tényleg megint dugáltam. Ja, More. Utolsó 2 percben jól esik. Kapunk egy szomorút. Kösse be a cipőfűzőt! Nagy darab srác lesz. 20-as mint. Bravo! Csak ez szöglet. Szöglet. Hát szerintem egy 2 perc hosszabbítás még talán. Hát találja. Nézzek, annyira. Végre. Na hát ezt öregen végbe tud. Szólózz le! Kinyisd ezt az oldalt! Bazd meg, hát 6 méteres lesre fut. Nem volt les! Láttam. Most már mindig. Most már vége megint csak. Lemaradt. Nem sokat csak. Úgyse lesz belőle gól. Hajrá, Esztergom! Vége. Időhúzás. Bánsági! Elméletileg letelt. Most jön a hosszabbítás. Bánsági! Legalább egy... Igen! Tedd rá! Igen! Még mindig beadják be. Hát, Jó! megy a lába alatt. Rúgd rá! 11-es! Sárga minimum! Hopp! Persze ezt nem látják. Mi? Ennyi volt, gyerekek. Ennyi volt.